Egy hazánkban új technológiáról fogok ma beszélgetni szakértőnkkel, Petri Bélával, ami forradalmasíthatja a vízkő elleni harcot. De hogy pontosan hogyan működik és miben segítheti életünket, azt most megkérdezem tőle. Szia Béla! Hello! Szia! Örülök, hogy találkoztunk. Na, hát vízkötelenítésről fogunk beszélgetni. Háziasszonyként nagyon is tudom, hogy ez mit jelent, de mi most egy hotelben vagyunk. Elveben is, intézményekben és az otthonunkban is nagyon fontos, hogy ne legyen vízkő a lakásban. Miért fontos ez igazából? Egy kicsit hozzuk a témát magát közelebb. Igazániból a vízkő az mindenkinek probléma, akár intézményről, akár háztartásról beszélünk. Csaptelepeink, armatúráink, egy vízforraló, kávéfőző, ezekben az eszközökben a vízkő jelenléte problémát okoz, előbb-utóbb ezek meg fognak hibásodni. Problémás olyan szempontból is, vizuálisak vagyunk. Ha látjuk egy zuhanykabinfalán, csempén, csaptelepen, ez esztétikailag nem mutat jól, és emiatt szeretünk tőle megszabadulni. Meg tudod nekem mutatni, hogy néz ki egy ilyen eszköz? Persze, gyere Jó, velem. Szuper, köszönöm. Ő lenne az eszköz. Ez egy olyan méret, ami akár egy hotelban vagy ipari létesítményekben is már megállja a helyét, de ennek kis testvére látható itt. Mondjuk azért épp akartam mondani, hogy azért ez nem kicsi, tehát az otthonomban nem tudom elképzelni, akkor van kisebb. Van jó? kisebb, van még ettől is kisebb. Ez egy normál családi ház méretű eszköz, amit a kezemben tartok. Mit igényel egy ilyen eszköz beszerelése? Mert azért jó sok minden van itt, amit látok. Hogyan működik? Gyakorlatilag két ügyes kezet, azon túl semmit. Nincs külső energia igénye, nem igényel karbantartást, nincsenek mozgó alkatrészei, tehát gyakorlatilag az eszköz az ennyi. Ez kisméretben két toldóval gyakorlatilag beépíthető, akár műanyag csőbe, akár fémcső szakaszba. Azt mondtad, nincs semmiféle energia igénye, akkor mégis milyen módon tisztítja egy ilyen szerkezet a vizet? Nem tisztítjuk. Oh, pardon! Nem tisztítjuk a vizet. Magyar ivóvizek nagyon jó minőségűek, viszont kemények. Ez azt jelenti, hogy vízkövünk lesz. Tehát meg szeretnénk tőle szabadulni. Erre vannak hagyományos vízlegyítási technológiák, amik gyakorlatilag kiveszik azon hasznos ásványi sókat, nyomelemeket, amiket szeretnénk, hogy benne maradjanak. Ezen eszköz használatával ezt tudjuk kiküszöbölni. A cink anódból kioldódó cink köti meg a vízben lévő kalcit kristályokat, és ezek mérete megnövekszik, emiatt nem lerakódásra hajlamos vízkövünk lesz, amit aragonitnak hívnak. A mindenségét, azért remélem, hogy a nézőink legalább 1%-a értette azt, amit most Béla mondott. Megpróbálom kicsit egyszerűbben lefordítani. Tehát gyakorlatilag a vízkövünk megmarad, csak el fog folyni a csapvízzel együtt, a csaptelepről egy mozdulattal letörölhetővé válik. Hogyha valaki egy ilyen eszközt és szerkezetet szeretne beépíteni az otthonába, akkor az környezetbarát megoldásnak számít? Abszolút nem fog vegyszereket használni, nem fog sókat használni a vízkő mentesítése során, viszont minden egyéb olyan előnnyel találkozni fog, ami az összes többi technológiánál is megtalálható. Tehát egy abszolút környezettudatos technológiáról beszélünk. Köszönöm szépen neked! Én köszönöm.